A kis köcsög meg a szájával kapkod. Rá akar harapni a félszemű gyíkra. Ráröknek az M0-áson a felező csíkra. Fekszel majd ott az ifa, meg jön, elgázol majd téged, hogy legyen 100-as szögekből az összes széked. Amiben ezetül ülni fogsz, mert tudom, hogy megint csak ilyen köcsög dislike-okat lopsz. Mert vered a nyálad a chaten, megint. Semmi nem jó neked, hogy egy baltával fésüljék ketté azt a hombár fejed. Minek nézed akkor? Nem értem, minek vagyol te most itten? Tudom, hogy egyszer mezítelenkedésé ültél már a sitten. Hát a fasznak nézed, nem értelek téged. Hogy reggelre távozzon a testedből az összes véred. Na jó, ez csúnya volt, nem kellett volna. De kívánom, hogy téged a részfaszú bagoly segbe tolna. Megint. Pofámról leég a maradék bőr. Olyan vagy bazd meg, mint a Melvin Bourne egy szőr. Érted? Egy daganat. Daganat vagy a chaten, de vered a nyálad, hogy egy rotációs kapa masszírozza a hátad. Faszom eldúram, komolyan felbaszod már megint az agyam. Állandóan nem jó valami. Állandóan itt sír valami gyökkér, hogy a nyakadon még én nem szorult meg a kötél. Nem értem, hogy ilyen zsalú deszkák között kellett volna neked inkább szaladgálni. Há, sírok bazd meg, komolyan, mindig. Ez nem jó, az nem jó! Te ilyen vagy, te olyan vagy! Szóbb le magad! Iratkozzál, baszod lefele, és távozz, a nyelveddel meg hatalmas faszokat számozz. Az életed végéig, haver. Mert tudom, hogy téged titokban 42 szamár tavel. Komolyan. A dislike-olók beefje hangzott most el. Ezt a rímet bazd meg soha ne felejtsd el. Vésd az agyadba, számold a szavakat, mert a véreddel fogom megtölteni a környékbeli tavakat. Hogy volt be? Szájba váglak, köpött ki az összes fogad. Az aurát körül a kabát is lerohad. Kidiszlájkolt, gyere álljál sorba. Hallod? Levágott végtagokkal kell majd menned a boltba. A szádat kitod majd csak szopásra áll, mert édesanyád megint egy minotaurusszal hál. Nincsenek határok, gyerekek, gusztustalanba megyünk. Csak előtte 2 nagy levegőt vegyünk. Nehogy olyat mondjuk, hogy megbántsam a népet, mert aztán bazd meg tényleg mezítelen szaladhatok a réten. Úristen! A játék már nem is fontos, elbasztad a streamet, azért, mert a csöbb dislike-olóknak mondom megint a rímet. Ha nem tetszik, miért vagy itt, bazd meg? Mondd már meg! Úristen! 5000 néző, ez már valami.